Menjünk tovább. Szika, miga, pít, egyszer. Szika, miga, pít, jó, jaj, jó. Ápolja a bőröcét. Nagyon jó. Na, lehetünk tovább. Még egy kicsit. Kutya, 6 hónapos. Az enyém 7. Na, amikor elindultam, tudtam, hogy mi van. Ez is jó jött, hallod? Hát persze, tudom. Nem jött, ne, telefon zsebemben van. Csak bele akartak a lába rakni. Normál itt vannak. Ráfölé. Nincs, akkor minek megyek én oda? Nem tudom. Mi is mentünk törtelészként. Sehol semmi. Semmi normális. Nem fáj. Nem, melegem. Nem, Merci. Nézd csak. Jaj, te. Milyen Hol a videó? Ilyenkor hol a videó? Menj innen! Menj innen! Sogor! tapozzuk a szőlőt, tapozzuk a szőlőt, tapozzuk a szőlőt, tapozzuk a szőlőt. Hogy te ilyen hülye vagy? Azt hiszed. Jössz te is, Sajó? Add ide. Nem mer menni! Nem mer menni, ez egy buzi! Dehogy nem. Hülye az aktívan! Nem hideg az a víz. Jaj, nem megy a lábam alá. Nem így jó. Várja. Azt meg engem így. Várjad már meg! Várjad már meg a Lacát! Na menjetek már! Bolond százat csinál! Várjál! Add a telefonod! 20 van a nadrág szárat, így ahogy így. Nekem már belefér. Solygónak mindjárt elmegy a cipője, meg a papucsa. Van hideg? Mindjárt még a kutya is bemegy. Hello! Hallott a kamera! Menj ide! Nem, arra nézted. Várjál. Hol meg ezt? De Állj szép meg. hallod. Kép is legyen belőle. Geci! Hülye telefon! A telefonon! Odaadta. Júj, geci! Ez YouTube-on, ez mekkora lesz? Állatok vagytok! Júj! Ezek idióták, belül. Na, videó is lett, Facebook is lett. Igen? Hát azért a sárból kiveszem a táskádat, jó? Itt megjelent a víz. Már nem kell mosni. Tudsz fürdő? Valaki még? Otthon. Szalpon mosószer? Hallod, itt van. Na, gyerekek, gyerünk. Hol vigyázz? Betegek vagytok!